Néhány érdekes kísérletet hoztunk nektek a körmozgással. Bele tudom tenni ezt a labdát ebbe a pohárba, úgy, hogy nem fogok hozzáérni. Csak ezzel a pohárral. Elhiszitek? Nem. Na, akkor bemutatnám. Felgyorsítjuk a labdát, és a labda szépen beleesik a pohárba. Az egyenletes körmozgást végző testnek van gyorsulása? Van, nem változik a sebesség nagysága, de változik a sebesség iránya. Van egy centripetális gyorsulása, amely a körpálya középpontja felé mutat, és ez alapján szoktunk centripetális erőről beszélni. Új erő a centripetális erő? Nem, ő a testre ható erő eredője. Merőleges a mozgásirányra, ezért folyamatosan megváltoztatja a sebesség irányát, begörbíti a test pályáját. Mi a centrifugális erő? Egy tehetetlenségi erő, amely a körmozgás végző test vonatkoztatási rendszerében észlelhető. A centrifugális erő sugárirányú és kifele mutat. A megforgatott lufiban az érme helyzete a pálya legfelső részén kritikus. A centrifugális erő nyomja a lufi falához az érmét, de ez csökkenti a súly hatása. A kettő eredője a nyomóerő, amely meghatározza a súlylódási erőt. Közben csökken a test sebessége, ha már nem forgatjuk a lufit. Csökken a centrifugális erő is. Amikor a súlynál kisebbé válik, a test elhagyja a körpályát és ferdehajítással folytatja mozgását. A centrifugális erő nyomja a falhoz a golyókat, erre válasz a visszaható erő. A kísérlet sikeréhez szükséges, hogy elég nagy legyen a szögsebesség és a tapadási súrlódási erő a golyók és a palack fala között. A megforgatott golyóra két erő hat, a centrifugális erő és a fonalban fellépő feszültség. Ha ez a feszítő erő elég nagy, fel tudja emelni az üveget. A centrifugális erőt növelhetjük gyorsabb forgatással, de a körpálya sugarával is. Ha a centrifugális erő nem elég nagy, az üveg ereszkedni fog. Köszönjük a figyelmet! Itt